Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami atyánktól és ami Urunktól, Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassa meg az ünneplő keresztény gyülekezet azt a szent igét, melyet megírva találunk Pál apostolnak második korintusiakhoz írott levelében, a 12. fejezet első 10 versében a következőképpen. Testvéreim, dicsekednem kell, habár nem használ. Rátérek azért az Úr megjelenéseire és kinyilatkoztatásaira. Ismerek egy embert Krisztusban, aki 14 évvel ezelőtt elragadtatott a harmadik égig, hogy testbene vagy testen kívül nem tudom, csak az Isten tudja. Én tudom, hogy az az ember, hogy testbene vagy testen kívül nem tudom, csak az Isten tudja, elragadtatott a paradicsomba, és olyan kimondhatatlan beszédeket hallott, amelyeket ember el nem mondhat. Ezzel az emberrel dicsekszem, nem pedig önmagammal, ha csak az erőtlenségeimmel nem. Pedig ha dicsekedni akarnék, nem lennék esztelen, mert igazságot mondanék, de mérséklem magamat, hogy valaki többnek ne tartson, mint aminek lát, vagy amit tőlem hall. Még a kinyilatkoztatások különleges nagysága miatt sem. Ezért tehát, hogy el ne bizakodjam, tövis adatott a testembe. A sátán angyala, hogy gyötörjön, hogy el ne bizakodjam. Emiatt 3-szor kértem az Urat, hogy távozzék el tőlem, de ő ezt mondta nekem: elég neked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. Legszívesebben tehát az erőtlenségeimmel dicsekszem, hogy Krisztus ereje lakozzék bennem. Ezért Krisztusért örömöm telik erőtlenségekben, bántalmazásokban, nyomorúságokban, üldöztetésekben és szorongattatásokban, mert amikor erőtlen vagyok, akkor vagyok erős. Amen. Ünneplő keresztény gyülekezet, szeretett testvéreim az Úr Jézus Krisztusban, minden korosztályra nézve azt gondolom, hogy a dicsekvők, magaslóról beszélők körében könnyen lenullázva érezhetjük magunkat. Finoman szólva is csökken az önbecsülésünk. Különösen, ha nagy teret engedek a fejem, a szívem felett az eféle befolyásnak. Pál számára itt a korintusi gyülekezetben a lelki kivagyiság, a spirituális hatalomgyakorlás játszmázói, így is mondhatnánk, amolyan szuper apostolok között találja szeretett gyülekezetét és magát is hivatásával, önbecsülésével. Apostolságát megkérdőjelezve, közösségét lelki rabságban hajtva próbálja a most felolvasott sorokkal eszméltetni az apostol. Innen, ebből a helyzetből fogalmazza meg a mai üzenetét számunkra is, remélem valamennyiünk számára lelki haszonnal, a legfontosabbakról. Talán érdemes háttérként megemlíteni azt, hogy Pál apostol idején ott a korintusi gyülekezetben is létezett egyfajta olyan lelki éhség, olyan spirituális éhség, amikor szűkölve vágyik valaki a mélyebb lelki tapasztalatokra. Talán ez alapozta meg egykor is, meg ma is a magukat különlegesnek láttató lelki vezetők, vándor tanítóknak a tekintélyét. Szerintem ma is épp eléggé aratnak a hiszékenység vámszedői, akik ettől maguk is talán még mohóbbá válnak, hogy eladhatják magukat, mint különleges, benfentes titkok ismerői. Dicsekvésük is különleges mennyei tapasztalatokról szól, amit, ha úgy tetszik, önreklámként hintenek a hódolóik elé.
Pál apostol ebben a nagyon faramúci, nagyon szerencsétlen helyzetben kell, hogy megvédje magát. Látszólag elsőként nekik üzeni, hogy élményem nekem is van. Nem is akármilyen. Mennyei, paradicsomi. De mielőtt valaki komolyan venné, érdemes figyelembe venni, hogy Pál ezt a nagyon is bolondosnak nevezhető levél szakaszt, ahol ironikusan is többször megnyilvánul, ebben a levélben is teljesen nyilvánvalóvá teszi, hogy ezen élmények extázisa, elragadottsága a harmadik mennyországig vagy a paradicsomig nem oszt és nem szorosz. Mit látott? Talán bennünket is furdal a kíváncsiság, hogy mi volt ez a különleges beszéd, amelyről nem is lehet elmondani emberi szavakkal, hogy mi volt ott. Kimondhatatlan dolgok. És ha furdalna is a kíváncsiság bennünket, kései keresztény utódokat, Pállal együtt félre kell tennünk ennek a súlyát, ennek a relevanciáját. Nem mondja el, hogy mit látott, és azt sem, hogy mit hallott, mert ennek így kell lennie, mert nyilvánvalóvá teszi, hogy nem ez itt a lényeg. Nem a misztikus extázis, hanem az ő gyengesége, amiben úgy ismeri fel magát, mint legbiztosabban Krisztusban lévő embert. Dicsekszem az erősek között, írja Pál, az erőtlenségeimmel. És tulajdonképpen itt van ennek a levélnek a legnagyobb poénja. Erő és erőtlenség. Hogy mi a dicsekvés tárgya. Hogy ezt a kérdést hogyan látjuk a ma nagy világ politikai, vagy talán a saját élethelyzetünkben, hogy ki milyen erőket mutat föl. Ki milyen módon mutatja, prezentálja magát, hogy az vonzó, előkelő, fontos, erőt fitoktató legyen. Szerintem nagyon aktuális kérdés ma is. Milyen erő fitoktatás van? És nagyon fontos kérdés lehet az is, hogy mi a hit embereiként, akik Isten közelében keressük az igazi forrást, a lelki életünkre, az emberi tartásunkra nézve, mi milyen kapaszkodót és biztatást kapunk. Pál számomra nagyon beszédes módon arról tanúskodik, hogy az Isten kapcsolata hit kiváltsága mellé nem járnak újabb kiváltságok. Mert ez a legnagyobbak egyike. Meg kell elégednie neki is a legnagyobbal. És ez nem az elragadtatása, hanem épp ellenkezőleg az ő erőtlenségének a megtapasztalása. A megelégedést hozó legnagyobb élménye is ez, hogy ő maga, ha mélyen a lelkében néz, akkor ennek örvendezhet, hogy megkapta Isten kegyelmét és hívását egy új életre. Hogy a kegyelmes Isten nem okoz csalódást a számára. Nem hagyja el a kegyelem Istene. Amikor saját apostolságára nézve is kikezdik őt, támadják jobbról, balról, abból a gyülekezetből, amit annyira szeret, akkor tulajdonképpen azt mondja, hogy annyi mindenre hivatkozhatna, amit tett, de ő és az ő apostoli elhívása Krisztus Jézus kinyilatkoztatásában gyökerezik. Hogy ő szól a saját hangján, a saját nyilvános hangján szólt Pálhoz, és mindannyiunkhoz. És itt a 14 évvel korábban tapasztalt, amúgy a Galata levélben az első és a második fejezetben, hogy gyönyörűen leírt megtérés élményéről, a krisztusi szóról beszél és erre utal. Nagyon fontos szerintem mindannyiunknak így értékelni a saját élethelyzetünket, a hitünk formálódását, alakulását, egész emberi küldetésünket és tartásunkat is, hogy az nem emberi tapasztalatok tekintélyén tájékozódik, hanem mi ezt az indítást magától Istentől kaptuk. Hogy Isten szeretett gyermeke vagy. Hogy a keresztségben nyert különleges identitásod ez, hogy kegyelmet nyert ember vagy, és ebben erősödhetsz meg.
Van egy különleges érvelés még, amire érdemes odafigyelnünk Pálnál. Ő azt mondja, hogy az ő tekintélyét megalapozó dolgok nyilvánosak és hozzáférhető igazságokra alapozza. Azt mondja, ami rajtam látható, vagy tőlem hallható. Olyasmire hivatkozik, amely sokkal megbízhatóbb, és talán így értsük, hogy és mások számára is hozzáférhetőbb, mint a saját múló tapasztalatai, élményei, lelki nagyszerű élményei. Így fogalmazza meg, hogy aki feltámasztotta az Úr Jézust, minket is fel fog támasztani Jézussal együtt, és veletek együtt az ő színe elé visz. Ez a mindenkire vonatkozó feltámasztó kegyelem, a mélyből, a lelki halálból, de a valóságos sír mélyéről is feltámasztó kegyelmes szeretet az, ami összekapcsol minden hívőt, az apostolt és a többieket is. És ez a kegyelem, ez nem egy szűk körű, nem egy ilyen VIP kegyelem, hanem ez a mindenkire vonatkozó, nem korlátozható. És ezt olvashatjuk itt a Korintusi levél 4. fejezetében, hogy ez az, ami folyamatosan egyre több és több emberre terjed ki. Minden értetek van, hogy a kegyelem sokasodjék, és egyre többen adjanak hálát Isten dicsőségére. 2024 60. vasárnapján talán a legnagyobb imádságunk ez lehet, hogy a kegyelem sokasodjék közöttünk is. Erő az erőtlenségben. Pál arra tanít bennünket, hogy csak Krisztusra és nem magunkra, vagy bármilyen más emberi tekintélyre támaszkodva válhatunk erőssé. Abban az értelemben az erő itt ezt jelenti, hogy mások számára is segítség forrása legyünk. Vajon ez a mérce mikor rázta meg a lelkünket, vagy rázott föl bennünket, hogy az igazi erő ez, ami másoknak hasznos erő. Másokat építő erő. Ebben az értelemben arra a fajta lelki hatalomgyakorlásra törekszik Pál is, hogy ő ne uralkodjon mások felett, vagy ne irányítgasson másokat, vagy ne követeljen felsőbb rendőrséget magának, és ezt ajánlja a mai utódoknak is, mai keresztényeknek, mai vezetőknek is, hanem mint egy dajka, vagy mint egy jó szülő. Apostolként egyszerűen az a célja, hogy segítsen másoknak, amikor saját lelkiismeretük igazságában odaállnak Isten elé, és úgy teszik próbára magukat, és úgy vizsgálják meg magukat mások is, hogy mit jelent az, hogy Krisztus ott van az életünkben, hogy Krisztusban van a mi életünk. Éppen ennek a hétnek a végén, 11-én lesz egy olyan workshop a gyülekezetünk kezdeményezésére, ami azt a fajta gyógyító, fellélegző munkát tűzte ki célul, hogy a lelki, spirituális hatalomgyakorlás áldozatai, megsebzettjei számára kínál egy olyan lehetőséget, ahol a kegyelemnek, a fellélegzésnek, a szabadságnak a szele újra valahogy megérinti azokat, akik sebeket éppen az ilyen módon az apostol által tisztázottak szerint valahogy mégis keverve erőszakot kegyelemmel, az evangéliumot a nagyon ítéletes törvénykezéssel, a mások felé kerekedő, abszolút tekintét követelő hatalomgyakorlásnak lettek az áldozatai. Együtt imádkoztunk sokan, hogy ezek a sebzett szívű emberek előjöjjenek, talán a rejtekből, a fájdalmas tapasztalatokból, és azt tudom mondani, hogy több mint 20 ember jelentkezett most már erre az alkalomra. Hogy lehet úgy építeni, evangélium által építeni, lelki hatalmat gyakorolni, hogy másokat épít. A törékenyt nem még jobban összetöri, hanem erősíti.
egymást építeni, együtt növekedjünk mindazok közepette, amit megtapasztalunk a Krisztusban való teljes emberi érettség irányába. Van egy olyan kötet, amit az elmúlt évben a konfirmáció évében adott ki egyházunk, az idei év különben az ifjúság éve, a fiatalok éve, úgyhogy nagyon örülök, fiatalok, hogy itt vagytok, és ti is halljátok ezt a nagyon fontos beszédet, igét Páltól, és hadd idézzek valakit, aki egy olyan különleges helyzetre, egy olyan könyv élményre is utal, amikor őt megérintette először a kegyelemnek az ereje. Ez az a szó szerintem a teológiában, itt a Reformáció Parkban is látjuk, hogy szól a grácia, de hogy ez mit jelent igazán, talán egy egész életúton fontos felfedezése az életünknek, hogy hogyan is ajándékoz Isten. Ez a bizonyos fiatal felnőtt könyvtárban üldögélve kapta kézbe keresése során Rudolf Bultmannnak a Kegyelem és Szabadság című könyvét, és csak olyan véletlen módon talált rá arra, hogy ez egy amúgy evangélikus teológus, és hogyha már kegyelem és evangélikusság, akkor megkereste a lelkészét, aki leírta ezt a történetet, és ez így hangzott. Történt, hogy váratlanul rám csörgött vagy írt, a lényeg, hogy jelentkezett, mármint ez az ember. Hogy őt ez érdekli, mert itt van valami, amiről eddig szó, megmozgató szó nem esett. A kegyelem. Ki érti, kinek kell, mi ez? És a szabadság. Azt mondják, túlértékelt, már nem is olyan fontos. Szóval a kettő így párban érdekelni, és önök, azaz mi, mert önök az evangélikusok szakavatottjai ennek. Bultmann így írt abban a könyvben: ha szeretetem vonzást nyer, és megvalósul az odaadás szabad tette, akkor tudom, hogy az én odaadásom a másik ajándéka. Aki kiválasztott engem, s tudom, hogy én éppen a másiknál fogva vagyok, hogy barátom, szerettem által nyerem el önmagam létét. Eddig az idézet, vagy rövidebben átölelt az Isten. Beszélgetések kezdődtek hosszú sorban, majd egy húsvét hajnalban vallástétel, felnőtt konfirmáció. Hogy kit erősített meg, vagy éppen konfirmált, az döntse el a kedves olvasó. A kegyelem az valahogy így működik. Az erőtlenség is így működik, akár közösségi szinten is. Számunkra, fasori gyülekezet számára is talán új vezetőket, presbitereket keresve a szolgálatra is megfontolandó képlet. Erő az erőtlenségben. Lehet, hogy éppen a belső kihívásaink kényszerítenek bennünket is arra, hogy olyan elkötelezettséget vállaljunk egymással, Isten szent lelkének indítására várva, amely előbb-utóbb elfordíthat bennünket az önmagunk felé tekintő, talán önimádattól kifelé, az Isten által szeretett világ felé. Mert még gyengeségünkben is, sőt talán éppen emiatt, a megváltó örömhír hiteles tanúivá válunk ebben a rohanó és félelemmel teli világban, ahol nincs nagyobb felfedezés és fellélegzés a lelki épülésre, mint az, hogy magunk is a kegyelmes Isten szeretett gyermekei vagyunk. Pál apostol nyomán így a magaslóról lekerülve, a kegyelem tartó erejében bízó tanítványokként, mások épülését szolgáló fiatalságként, felnőttekként vagy vezetőkként áldjon meg bennünket kegyelmével az Úristen. Amen. Imádkozzunk! Sokféle erőtlenség közepette, jöjj közel magad, Uram, hozzám.
Sok minden van, amit szégyellek, bánok, meg nem változtathatok. Te légy, akit kegyelmesen betakarsz és megerősítesz. Így építs föl, hogy gyermekeid ragyogó hitével és erejével a te erőd és nagyságod halálból támadó Krisztus legyen legnagyobb örömöm. Így vezess mások épülésére is. Gyengeség által erőre, hit által a hit közösségében, a kegyelem megtapasztalására. Amen. Isten igére feleletül az 56-os számú énekünk első és harmadik versszakát énekeljük együtt. Dicséret, tisztesség legyen, kegyelem adja néked, ki megáldasz és sorsomat nagy jósággal intézed. Te adsz szívemnek örömöt a földi küzdelmek között, dicsérjük Istenünket. Ha nincs erő, nincs segítség, már sehol a világon, az Úrra feltekinthetek, az erőt tőle várom. Ha nincs hová hajtsam fejem, nála van nyugvó helyem. Dicsérjük Istenünket. Hirdetem a gyülekezetnek, hogy Isten tiszteletünk keretében kiszolgáltatjuk az Úr szent vacsoráját, Krisztus teste és vére közösségébe hívogatunk mindenkit felekezeti hovatartozásra való tekintet nélkül, aki erre lélekben felkészült és szabad. Külön még egyszer nagy szeretettel köszöntöm a Fasori Gimnázium 10. C-osztályos tanulóit és talán hozzátartozókat, és osztályfőnöküket, Bence Dávidot. Nagy öröm, hogy a gyülekezet közösség és a rendre itt a templomban lévő diákok ma ilyen módon találkozhatunk Isten színe előtt. Isten áldása legyen tanulmányotokon, életeteken. Hirdetem továbbá azt, hogy ettől a héttől kezdve folyamatosan készülünk gyülekezetünk presbiteri tisztségviselői választására. Az elmúlt héten kedden megtartottak szerint van egy olyan ütemterv, amit röviden ismertetek. Egészen március 3-áig várjuk a jelöléseket a gyülekezet presbiteri és tisztségviselői felé. Minden egyes tisztségviselőnek a mandátuma a lelkészeket és a kántort, akik határozatlan időre megválasztott tisztségviselő a gyülekezetnek, lejár, és egy újabb 6 éves ciklus kezdődik, így tehát az eddigiek közül is lehet újra jelölni bárkit, de újakat megszólítva is jelölni. A jelölő és szavazatszámláló bizottság elnöke, most is itt van a templomban, Dévény Zoltán testvérünk, elnök úr, akihez kell, hogy befussanak ezek a jelölések. Mindenki jelölhet, aki gyülekezetünk felnőtt tagja, és mindenki lehet jelölt is. Az egyháztagság feltétele, hogy valaki hitben gyakorolja magát, konfirmált vagy konfirmáltnak tekinthető egyháztag, és a gyülekezet anyagi, lelki életéhez is hozzájáruló egyház fenntartó gyülekezeti tag legyen. Röviden ez az összefoglalás, tehát mindenkire számítunk ilyen módon a gyülekezet életének jövőjét
eldöntő kérdésben. A kiírt napi rend vagy menetrend szerint pedig a választás napja, ahol minden közgyűlési tag szavazati joggal rendelkezik, virágvasárnap ünnepén az istentiszteletet követő közgyűlés keretében lesz, tehát kérjük, hogy akkor amúgy is gyerekek, családosok, nagyon sokan együtt vagyunk, azon a napon így is készüljünk lélekben, hogy a gyülekezet jövőjét emberi szinten, vezetőségi szinten meghatározó döntés és szavazás napja lesz. A jelölt listát amúgy a presbitérium a március 12-i presbiteri ülésig fogja véglegesíteni, és ez alapján tudjuk közzétenni a végleges jelölt listát, minden jelöltnek pedig nyilatkoznia kell írásban arról, hogy a szolgálatot és a jelöltséget választja az adott tisztségre. Így készüljünk lélekben, gondolatban és imádságban erre a forduló szolgálatban staféta átadást jelentő szakaszára gyülekezetünknek. Hirdetem továbbá azt, hogy ezen a héten gyülekezetünkben megtartjuk a szokásos alkalmakat. Szerdán délután 3 órától bibliaórai közösségbe hívogatunk mindenkit. Szombaton pedig ifjúsági és konfirmációs együttlétre hívogatunk gyülekezeti termünkben. 4 órától kezdődik ez az alkalom. Esküvős párok is készülnek házasságkötésre. Prónai Kitti és Máté Balázs Lajos testvéreink kérik majd szombaton életükre Isten áldását. Egy rendkívüli eseményt is hadd hirdessek szerdán délelőtt 10 órakor, Izrael állam nagykövetségének részvételével itt a Reformáció Parkban lesz egy különleges kiállítás, megnyitó, egy korunk tragikus eseményét felidéző eseményhez kapcsolódva. Ez az a nap, éppen amikor 4 hónappal ezelőtt történt ez a szörnyű Hamas terrorcselekmény, amit fölidéz ez az alkalom, a megbékélésért és a lelki emberséges magatartásért és kiállásért szeretnénk együtt lenni a szenvedő családokkal. Mindegy, hogy milyen háttérből, izraeli vagy palesztin, de ezért az emberségért könyörögve az Úristen színe előtt. Aki részt szeretne venni ezen az alkalmon, csatlakozzon, az alkalom nyilvános, ezen a helyen lesz szerdán délelőtt 10 órától. Az elmúlt heti persely felajánlást is hadd hirdessem, ez összesen 23.095 forint volt. Presbitereink a szószéki szolgálatot követően ma is összegyűjtik a felajánlásokat. Isten áldása legyen az adományokon és azok Isten tetszése szerinti felhasználásán. Van egy fontos hirdetnivaló, még jövő vasárnap 11 órakor úgy gyülekezhetünk össze, hogy rögtön az istentiszteletet követően kávézás is lesz, süteményeket, sós, édes süteményeket szeretettel fogadunk, ilyen felajánlással is építhetjük a közösséget, amit a Damjanich utcai gyülekezeti központban fogunk így megtartani. Végezetül Istennek békessége, mely minden értelmet meghalad, őrizze meg szíveinket, gondolatainkat Krisztus Jézusban, feltámadott Urunkban. Amen.